szép táncolás után, amikor kisfiam megszületett, egy kis szünetet tartottam. Aztán, amikor ő 3 hónapos lett, akkor újra elkezdtem táncolni. Akkor viszont már vele együtt. És amikor megtapasztaltam, hogy mennyire jól érzi magát, és hogy milyen vidám, amikor táncolunk, akkor elhatároztam, hogy babás táncorát fogok tartani. Az órán az anyukák a gyermekükkel, én pedig gyermekkori babámmal táncolok. A baba-mama tánc lényege, hogy pici gyermekeddel a karodban élvezheted a tánc örömét. A játékos fájtlas és körtáncok mellett az anyukák elsajátítják a hastánc kecses karmozdulatait, a rendkívül finom csípőmozdulatokat és a látványos csípőrázásokat is. Miközben a babát megnyugtatja az ütemes ringatás, az anyukák szinte észrevétlenül nyerik vissza a várandóság előtti alakjukat. Amikor babát betöltötte a 3. hónapot, már jöhettek a foglalkozásra. És ha a pici elálmosodik, nyugodtan pihenhet a hordozókendőben. A táncórán addig javaslom a részvételt, amíg nem megterhelő számodra a kicsi hordozása, emelgetése. A baba-mama táncórát várandós anyukák is látogathatják. Chunari, chunari.